Csausztok, Diverzió vagyok. Úgy döntöttem, elkezdek vlogolni, mert hát szaros dolog, de vége lett egy 3 éves kapcsolatomnak. Aztán most kicsit szét vagyok hullva, aztán így nincs kedvem elmondani senkinek, elmondom mindenkinek effekt. Szóval nem tudok igazából mit kezdeni magammal. Várjatok, közben csinálok egy cigit. Nekem még nincsen profi videós felszerelésem, csak faszopó fényképező. Szóval szar. Most nem érzem valami de fényesen magamat, aztán így próbálom kitörölni a dolgokat így a fejemből. Próbálom magam lekötni játékkal, meg mit tudom én. Nagyon nehéz. Nagyon nehéz nem arra figyelni, hogy vajon mi van vele. Nem bírom fölhívni, mit tudom én, minden lófasz. Elég szar. Szóval, ja. Faszom az egészbe. Aztán gondolom kiadom magamból ezt a sok szart. Nagyon be vagyok depizve. Azért 3 év után slitty, cső. Szar ez az egész. Ja, sose essetek bele. Igazából mindkettőnk hibája volt ez az egész. Aztán igazából az a szar, hogy jobb hogy elváltunk, mondjam így, hogy vége lett a kapcsolatnak, mert az utolsó fél év az egész szenvedős volt, aztán csak így próbáltuk megmenteni a kapcsolatot. Szóval, ja. Jó, de rossz. Az érzés rossz. A tény az se jó, de nem lett volna értelme nagyon tovább folytatni. És a környezetemben sok ilyen volt. Sok szétválás, legjobb barátom, nővérem. Szóval, és így mindenki ilyenben van. Vagy csak lesz valahogy. Az amúgy tegnap előtt történt, hogy végleg kimondta, hogy nem. Szóval 2 napja egy kicsit sinylődök az előtti hétvégén, ugyebár. Már akkor is még reménykedtem, hogy hát ha lesz folytatás, de aztán rájöttem, hogy jobb, hogyha nem. Tegnap volt itt, elvitte a cuccait. Aztán csak sírtunk egymásnak, ja. Szaros. Szóval nem tudom, hogy érdemes-e valakit ennyire megszeretni, de az a baj, hogy muszáj az élethez. Nem? Ugye? Igen, nézem a Hörbit, aztán most biztos azt mondjátok, kopi. Hát nem annak tervezem. Na bazd meg, ezt elborul. Szóval a kopinak tervezem, csak úgy, hogy ki akarom adni magamból ezt a fasságot, aztán egyesek biztos azt írják, hogy ki a faszt érdekel az én dolgom, meg mit tudom én. Szóval nem lesz ez így. Jó, de lehet, hogy valaki tud hasznos tanácsot adni aztán. Annak meg örülnék, hogy tudnám elfelejteni. Na jó, egyelőre ennyi, azt megnézem, hogy a netem milyen sebességgel dobja föl. Sziasztok!